Beszéljünk az üzletről, Beszéljünk. hogy is áll ez az egész össze. Minden vállalkozásnak van egy eszmei célja, ami szerintem ez egy jó cél, amit itt beszélgettünk erről a segítségnyújtásról. Meg van egy anyagi célja, ne legyünk képmutatóak, mi is pénzt szeretnénk ebből keresni. 60 000 forint a konzultáció, ami 2-3, független, hogy hány órát töltünk egymással, illetve utána, ha úgy dönt a jelentkezőnk, hogy a társkeresésben ebben a formában, amit mi ajánlunk, részt vesz, akkor 100 000 forint még egy olyan díjazás, ami nem évhez kötött, nem idényhez kötött, nem semmihez kötött, ez gyakorlatilag az idők végezetéig szól. A szolgáltatás díja azt tükrözi, hogy ebben van munka, ez nem arról szól, hogy valaki bejön valamilyen módon, regisztrál, és utána nézegessék egymás fényképét, hanem arról szól, hogy mi a tudásunkat, a tapasztalatunkat, az emberismeretünket, és minden olyan képességünket, amire azt gondoljuk, hogy alkalmassá tesz minket, hogy ebben a iparágban, vagy ebben a közegben sikeresek legyünk, mi ezt belerakjuk 100%-ban. Pár hónapja indítottuk ezt a vállalkozást, ezért a mi elképzelésünk és a mi ajánlatunk mindenkinek, aki érdeklődik utánunk, hogy az első egy évben, ami ugye idén júniusától számítódik, féláron adjuk ezt a szolgáltatást, elsősorban azért, mert az adatbázis ugye most épül, és azt gondoljuk, hogy ez így korrekt. A másik nagyon lényeges, ha már az üzletről beszélünk, hogy ez egy olyan szolgáltatás, ami bármikor lemondható, pénzvisszatérítés nélkül. Tehát ha elértünk abba a fázisba, hogy az adott összeg kifizetésre került, akkor mi onnantól kezdve pénzt vissza nem adunk. Viszont két opció van, az egyik a részvétel felfüggesztése, ebben az esetben ő az aktív kiajánlható, illetve párkeresők közül felfüggesztésre kerül, ez írásbeli kérésre megy, másik oldalról pedig a tagság vagy a részvételből a végképp törlési igény megjelenítése, ez szintén írásban, akkor viszont minden adatát, minden regisztrációját, minden rávonatkozó információt végképp törlünk, tehát ha valaki utána netántán újra kezdeni ezt a szeánszot velünk, vagy újra kezdeni ezt a folyamatot velünk, akkor értelemszerűen újra indul a fizetési kötelezettség is. Nagyjából így épül fel ez a dolog. Mennyire gyors ez a keresési folyamat? Hát az a rossz hír, hogy nem olyan nagyon gyors. Tehát, hogy nem az a jellemző a tapasztalatok alapján, ezt te is tudod, hogy hopp, már is itt van, gyere buci, hambekaplak, inkább arról szól, hogy türelemmel kell lenni, és értem én, hogy az embert érik ezek az impulzusok, hogy egy új elszánja magát, pénzt investál bele, időt investál bele, mert már mint hogy a kliens, és akkor baromira szeretné, ha minél hamarabb eredmény legyen. Erre semmilyen garancia nincsen. Szerintem hónapok legalább az, amikor arra lehet számítani, hogy potenciálisan van jelölt, vagy van összepárosítható két ember, anélkül, hogy nagy bukásra lenne ítélve. Ezt azért szeretném hangsúlyozni, mert simán tudok párosítani, annélkül is, hogy kellő odaadással vagy kellő odafigyeléssel tenném ezt, és akkor ki van pipálva a párosítás, mit érdekel engem. De engem az érdekel, hogy lehetőleg ezek a párok, amiket én jól működőnek, vagy mi jól működőnek gondoljunk, tényleg funkcionálni tudjanak utána. És tartósak legyenek. Hát ez már rajtuk múlik. Mondjuk ebbe lehet segítséget kérni szintén. Lehet, az egy másik dolog. Annak van 1000 trükkje, hogy hogyan tudunk alkalmazkodni, de először találjuk meg azt, akihez szeretnénk alkalmazkodni. Szlogenünk, hogy mi másképp keresünk. Miben másképp, mint a többi szolgáltató? Hasonló jellegű offline keresési platformok vannak. Mi azt gondolom, hogy abban keresünk másképpen, hogy mi eleve a struktúrában lényegesen több időt szánunk annak a feltárására, hogy amit annyiszor hangsúlyozunk, hogy te ki vagy, aki keresel, neked hol az életutad, amihez keresel, miben keresed a partnert, milyen minőségű partnert, milyen mélységben, milyen létezési formára, milyen távra, és milyen szempontok alapján. Tehát ennek a feltárása, hogy idő, és azt hiszem, hogy ebben mások vagyunk. Még egy dolog szerintem, ami nagyon lényeges, az a diszkréció. Tehát szerintem ezt már érintettük
De én azt gondolom, hogy nagyon sok ember nem szeretné, hogy róla kiderüljön, hogy ő társat keres, mert valamilyen képet mutat a világ fele, akár a pozíciójából, akár a önérzete miatt, tehát bármilyen okból, engem ez egyébként nem érdekel. Ő nem akar kiszolgáltatottá válni azáltal, hogy megjelenik olyan fórumokon, vagy megjelenik olyan módon, hogy utolérhető az ő magányossága, vagy utolérhető az ő társkeresése. Szerintem erre mi egy ideális megoldást kínálunk. Olyan szinten, hogy nálunk az ügyfelek nem találkoznak egymással. Tehát nem arról szól a történet, hogy 3 órára jön XY, 6 órára meg Z, és ott a folyosón találkoznak. Tehát hogy szerintem ez egy fontos dolog. Ezen túlmenően minden olyan adatot, amit mi őrzünk, szigorú szabályok szerint őrizzük, titoktartással, megfelelő GDPR háttérrel, amit mi tényleg komolyan veszünk, mert mi azt gondoljuk hosszú távon, hogy a piacon akkor tudunk fönnmaradni, jó hírnévvel, és előbb-utóbb önmagát gerjesztő ajánlásokkal, amit tényleg azt a szolgáltatást nyújtjuk, amiről itt beszéltünk, illetve tényleg azt a fajta diszkréciót biztosítjuk, ami szerintem manapság nem jellemző. Olyan kapcsolatokat szeretnénk létrehozni, vagy olyan kapcsolatok létrehozásában szeretnénk együttműködni, ami szándékuk szerint tartós, tehát az alkalmi kapcsolatokra, a szexuális kapcsolatokra, az idény jellegű kapcsolatokra van 1000 fórum, amin lehet jelentkezni, amin lehet erre az adott dologra találni partnert, és ez így van rendjén. Én ezt nem szeretném, és te se szeretnéd. Az, hogy utána tehát a szándék az arra irányuljon a nálunk jelentkezőkből, hogy valami kizárólagos kapcsolatot hozzanak létre, amiben lehetőleg hosszú távon tudnak együttműködni. Ez már nem rajtam múlik. De legalább tudjuk, hogy egy maratonra próbálunk edzeni, nem pedig egy sprintre. A kettő között különbség van. Sprintelésre van ott elég fórum. Milyen emberek fordulhatnak hozzánk? Mondanám azt, hogy emberek fordulhatnak hozzánk. Mint szűkítő paraméter. Miért lenne szűkítő paraméter? Tehát, hogy nem akarok senkitől elvenni egy ilyen lehetőséget. Ahogy mondtam, azt hiszem, hogy a homoszexuálisok számára nincs olyan platform, amiben ezt a fajta, a saját baráti körömben is van olyan homoszexuális ember, aki számára óriási nehézség ennek egy jó társ megtalálása, mert nincs olyan fórum, nincs olyan platform, nincs olyan közösség, ahova lehet ilyen módon tartozni. Úgyhogy őket bátorítanám, hogy mi szeretnénk segíteni. Ezen túlmenően bárki, aki azt gondolja, hogy nyitott erre a fajta önismeret és egyenes és őszinte beszélgetés alapján való társkeresésre, azt szeretettel várjuk, legyen az férfi, legyen az nő, legyen az fiatalabb vagy idősebb.